hoztam el nektek, kedves érdeklődőknek, a világkorszakok, de hát ott van egy másik cím is, mégpedig az, hogy az átvitel varázslata. Azonban ahhoz, hogy ezt az átvitel varázslatához eljussunk, ez kell egy szellemi alap, és hát ezt a szellemi alapot, az például Anita tanításaiból tudtam én is meg, hogy a számok energetikája meghatározhatja az emberi pszichét, és úgy vettem észre, hogy nem csak az egyén szintjét határozza meg, hanem nagyon sokszor a társadalomban lévő folyamatokat is. És ez alapján, miután elolvastam ezt a könyvet, Anita is említette, Hamvas Bélának a Tabula Smaragdina című könyvét, ezt jó részt ő is Jakob Böhme nevű okkult filozófus tanításai, illetve inspiráció alapján írta meg. Én úgy gondoltam, hogy a számmisztikai tudásomat, meg a spirituális tudásomat megpróbálom ráhelyezni erre az alapra, és akkor egy egészen újszerű megközelítésben szeretnék nektek beszélni a világkorszakokról. Azonban ahhoz, hogy a világkorszakoknak megágyazunk, egyébként, bocsánat, azt feltétlenül el kell mondanom, hogy biztos, hogy nem fogunk tudni ma a végéhez eljutni, tehát a mai előadást úgy terveztem, hogy az első két világkorszakot fogjuk megnézni, és akkor majd egy őszi alkalommal lesz ennek folytatása, és hát ott kerül majd elő igazán az átvitel varázslata. Viszont ahhoz, hogy a világkorszakoknak valamilyen szintű megágyazását előhozzuk, ezért muszáj bevezetést is hozzátenni, hiszen valahogy elkezdődött ez az emberiségnek a társadalom fejlődése, valahogy elindultak a világkorszakok. És itt ugye az első téma az a bevezetés, az ember teremtése. Beszéljünk néhány szót. Nyilván nem erről szól az előadás, de muszáj egy kis apró adalékkal szolgálni ez ügyben. Hogy tulajdonképpen maga az okkult történelem, a Hamvas Béla szerint összeállított világkorszakos történelem, az hogyan kezdődött? Hát több elmélet közül az elsőt ismerjük, az evolúció elméletet, ez a legáltalánosabb, ezt tanították az iskolában nekünk. A jelenlegi uralkodó nézet szerint a Homo erectus nevű előembernek a Homo sapiens közvetlen előzménye, Homo erectus előember. Azonban oda kellett írnom, mert ez igaz, hogy a számos előember típus közül, mert most ugye az uralkodó ortodox nézet szerint 4 előember típus volt, de sajnos a tudomány sajnálatára, vagy talán mi szerencsékre, még ezt nem lehet tudni, nem találják azt a láncszemet, ami mondjuk a Homo erectusból Homo sapiensbe átvezetett. Tehát ez a fajta átmeneti embertípus, ez hiányzik az evolúció elméletből, és ezért mondják azt, hogy magának az embernek az evolúció elméletéről vallott bizonyítékok, azok elférnek egy biliárdasztalon, ugyanakkor az ezt cáfoló bizonyítékok viszont akár egy futballpályát is megtörthetnek. Hogyha tovább lépünk, akkor a másik nagyon ismert elmélet ugye az a Isten általi teremtés, tehát az isteni beavatkozás. Ugye. Hát ezt a Bibliából is ismerjük, pontosan a folyamatot, Isten hogyan gyúrta Ádámot agyagból, aztán az élet lehelletét ráfújta, és akkor életre kelt. Ebben az az érdekesség van, hogy ez a fajta teremtés mitosz, ez nem ott fordul elő először. Egy nagyon régi afrikai törzsnek a teremtés mítosza teljesen hasonló, ott is az Isten megteremti az embert sárból összegyúrja, az élet leheletével feltámasztja, illetve életre kelti, majd ugye őt egyébként úgy hívják, hogy Niakopon, majd megteremti mellé Eloádát, az első asszonyt, és aztán valahogy Eloáda kezébe kerül a tudás, amin az Isten annyira, hogy úgy mondjam, megharagszik, ugyanúgy, hogy a
ortodox nézet szerinti való a Bibliában, ezért azzal bünteti a két párt, hogy örökre eltűnik előle. Tehát ez egy érdekesség abban a szempontból, hogy ez sem egyedüli eset. És akkor vannak alternatív elképzelések, és ez fog minket igazán a világkorszakokhoz vezetni. Ha a tudomány bizonyítékait nézzük, és ezzel kapcsolatban ugye volt egy korábbi előadásom, hogy azért a reális valóságot nem fordítunk teljesen hátat a reális valóságnak, ugye, és ezért tudjuk azt, hogy vannak bizonyos olyan tudományos tények, amire érdemes odafigyelni. Ez az első ilyen tény, hogy a genetikai kutatások szerint valamennyi férfi Y-kromoszómája egyetlen egyedre visszavezethető. Ezt az egyetlen egyedet pedig úgy hívják, hogy genetikai Ádám, ez lett a neve. Na most ezt úgy nem akarok nagy biológiai előadást tartani, mert annyira nem is értek hozzá, mondjuk így, hogy nem értek hozzá, de próbálok tájékozott lenni. Tehát a lényeg az, hogy az Y-kromoszómák nagyjából változatlanul megvannak az idők kezdetétől, tehát az nem annyira változik, mint maga az egész génszerkezete az embernek. És így vissza tudták vezetni afrikai kutatások révén, hogy egyetlen egyed lehet az ősünk. De ez már egy érdekesség. Ezen kívül azt is megtalálták a tudósok, hogy van, ami anyai ágon öröklődik, hát ez mitokondriumnak egy rövid láncú DNS szerkezete, ami szintén anyai ágon változatlanul öröklődik. És ez alapján ezt is visszavezetve elnevezték az első asszonyt, aki tulajdonképpen minden nő és édesanyja, ősanyja, mitokondriális Évának. Hát nem valami szexi név, de tudományos. Na most a tudósok azt mondják, hogy egyébként a két egyed, tehát a Ádám és ez a bizonyos Éva, ezek nem találkozhattak egymással. Bár egy korszakban éltek. Hát ez egy feletté furcsa dolog, hát akkor ezek szerint lehetséges az is, hogy akkor mégiscsak a gólya hozta, akkor még a gyereket, tehát a végén még kiderül, hogy a gyermekeinknek mesélt történetek is igazak, de valójában lehet ennek egy más magyarázata is, és azt gondolom, hogy az ezoterikus nézet, vagy az ezoterikus műfajon belül ez egyre inkább elterjedt, nevezetesen az, hogy gyakorlatilag az ember az génmanipulációk eredményeképpen született. Azt a tudomány is elismeri, hogy 50 000 évvel a Homo sapiens úgy jött egyszerűen a semmiből elő, hogy már kész, olyanok voltak, mint mi először is, másképp meg fejlett kultúrával is rendelkeztek. No, a másik, ami rendkívül érdekes, ugye ha az ember teremtését nézzük, akkor nagyjából minden egyes monda vagy legenda abban egyetért, hogy az ember, amikor a Földön megjelent, akkor egy idillikus környezetben volt, amit Édennek nevezünk, tehát egy teljesen csodálatos paradicsomi környezet, semmire nincs gond, és tulajdonképpen az egész világ ugye az embernek szolgál. Ha egyik részt ugye lehet az, hogy tényleg Isten ilyen szintre emelte az embert, és egyből egy készvilágot adott neki, másrésztről viszont ha a génmanipulációs elméletet keressük, akkor pedig hát fel kell tenni a kérdést, hogy hogyan lehetett itt édeni állapot. Meg még ha az evolúciós elméletet is nézzük, azért hát a vadonban a megjelenő embernek nem gondoljuk, hogy olyan világi jó dolga lett volna, hogy Édennek lehetett volna nevezni. Hát valószínűleg rendkívül ellenséges környezet lehetett. Tehát itt valami sántít ebben a dologban, és ezért aztán a legtöbb ezoterikus nézet, és ezzel én is egyetértek, azt mondja, hogy amikor az ember megjelent a Földön, akkor itt már egy fejlett civilizáció volt.
ez a fejlett civilizáció tehette meg csak azt, hogy az embert egy idillikus környezetbe helyezte, és végül is ezt a paradicsomi létet létrehozta. Na hát, kik lehettek ezek a bizonyos lények, vagy egyáltalán milyen civilizációról beszélhetünk? Hát ebbe is vissza kell nyúlnunk a mondákhoz és az egyéb ősi legendákhoz, és mindenhol azt látjuk, hogy az emberen kívül a Földön úgynevezett óriások éltek. Az óriásokat több kultúra többféle néven nevezi, ugye a görögök titánoknak nevezik, a Biblia Neflimnek nevezi, és van még egy apacs régi monda, amely szerint ilyen fehér óriások jártak, de van egy egészen biztosan jó ábrázolás róluk. Én ugyan kerestem annak bizonyítékát, hogy vajon találtak-e ilyen csontvázat, hát jelenten nem találtak, vagy legalábbis nem bizonyítható módon. A legtöbb ilyen kép, ami az interneten felelhető, az mind hamisítvány. Viszont a teozófusok között, aki ugye az okkult filozófusok egyik vonulata, azt mondja, hogy a Húsvét-szigeten lévő szobrok, a moaik, azok pontosan ezt a civilizációt ábrázolják, illetve a civilizációnak a tagjait. Ha megnézzük a képet, különösen azt, amit a jobb oldalon látható, azt látjuk, hogy egy meglehetősen döfös, erős akaratú, látszik, hogy a világot uraló szoborról van szó, és a kezét pedig megnézzük, akkor pedig bár azt mondják, hogy ezek a polinéz szigetvilágra jellemző hosszú körmök, de látjuk, hogy igazából a tenyeréből jönnek ki ez a hosszú ujj. Tehát elképzelhető, hogy bizony ezek a nefilimek, vagy ez az óriásról készült szobor, ábrázolás, ez valós. Ezek természetesen úgy mondhatom, hogy ezek feltételezések. Tehát azért nyilvánvaló, hogy az ember nagy igazságot nem tud ebben sem mondani, de kénytelenek vagyunk valamilyen szinten elindítani azt, hogy hogyan keletkezett az aranykor. És ugye leginkább a görögök jelentik ki, az ő mondaikban lehet olvasni azt, hogy Kronosz, ugye a isteneknek a második generációja volt, ő óriás volt, az ő uralkodása alatt volt az aranykor. Ezt így kijelenti a görög mondák és regék. Tehát azt lehet mondani, hogy az aranykorban nem csak az emberek játszottak szerepet, hanem valamilyen más faj. Itt jelen pillanatban úgy gondoljuk, hogy ezek az óriások a mondák alapján, de hát természetesen, még egyszer mondom, hogy ezek feltételezések. De akár szerepet játszottak az óriások, akár nem játszottak szerepet, az aranykor az minden ember lelkében, tudatában élő dolog. Tehát amikor az aranykorról beszélünk, akkor mindenki egy olyan állapotot képzel el, ahova szívesen visszamenne. Na és hát igen, itt kezdődnek a számoknak a rejtélye, illetve az, hogy ez alapján milyen energia és milyen tudatállapot jellemezte az aranykort. Hát először is említsük meg rögtön, hogy a száma az 1-es. Ami azt jelenti, hogy minden és mindenki egy, és ez egységtudat. Ez azt jelenti, hogy az aranykori emberek azok még tudták, hogy az isteni rend az gyakorlatilag egy egységet alkot. Tehát azt mondhatnánk, hogy a isteni rendben az egységtudat az emberek isteni rendszerében is benne van. Ezért a társadalom gondolata minden Isten akarata szerint van, és ez egy elfogadó minta. Tehát akár mi történik velünk, az aranykori ember tudta, hogy az Isten akaratából
keletkezett. A társadalom szerkezete az tökéletesen hierarchizált társadalom. Tehát ha egyszer Isten teremtette a világot, a szellemit és az anyagit, akkor azt tudjuk, hogy abban van egy rendszer. Hiszen látjuk, hogy a isteni hierarchiában az angyalok rendszere is egészen káprázatos és megbonthatatlan. Ez a fizikai rendszerben is így volt. A társadalom szerkezetét pedig az adta, hogy ha mindent Isten teremtett, akkor valószínű, hogy az Isten által megteremtett vezetők, azok az ő hatalmával rendelkeztek. Tehát azt mondhatnánk, hogy a társadalom szerveződése az úgy állt össze, hogy a beavatott minél inkább Istennek a művét hozta létre, tudását, szeretetét és hatalmát, annál inkább erősebb vezető volt. És ez határozta meg az egész hierarchiát. Ez a hierarchia, ez tökéletes. Itt nincs választás, itt nem beszélgetünk arról, hogy az angyalok mondjuk társalognak arról, hogy Mihályt le kéne váltani, mert nem megfelelően végzi a munkáját. Tehát ez egy adva van, mégpedig azért, mert a hatalom kérdése, tehát a szellemi hatalom az megjelenik a fizikai szinten. És minél inkább lehozza valaki a fizikai szinten a szellemi hatalmat, annál inkább lesz vezető. Az anyagi világ ugye nem választható el a szellemi világtól, az aranykorban, ez ékes bizonyítéka annak. Tehát ha mondjuk akár királyokról beszélünk, akár Isten királyokról, akár az emberek vezetőiről, azok bizony csak olyan vezetők lehettek, akik ebben a legnagyobb művet letették az asztalra. A fizikai jellemzője az aranykornak, hogy nagyon hosszú életűek voltak az egyedek. Tehát ha mondjuk a Bibliát nézzük, vesszük példának, bár kaptam olyan kritikát, hogy nem kéne mindig a Bibliából idézni, mert hogy az inkább politikai mű, mint szakrális, ebben van esetleg igazság, de majd erre egyébként a történeti kornál visszatérünk. De azért néhány dolgot ki lehet belőle ragadni annak érdekében, hogy lássuk, hogy mégis az aranykorhoz képest most hol tartunk. Tehát a nagyon hosszú élettartam, a Bibliához visszatérve, Ádám ugye 900 évet élt, Noé pedig 500-at. Ezek a mai gondolataink szerint szinte felfoghatatlan időtávlatokat jelentenek. Mivel hosszú életűek voltak a társadalom tagjai, ezért természetesen kevésen is voltak. Tehát azt már Isaac Asimov az Alapítvány című monumentális művében is elmondja, amit most is tapasztalunk, hogy minél nagyobb a jólét, annál kevesebb az utódnemzési szándék. Ezt most is látjuk az európai, az észak-amerikai civilizációban, hogy valami nem is annyira nagyon, de azért elkezdődött egy folyamat, elkezdett nőni az életkorok, elkezdtek az átlag életkorok emelkedni, és már is visszahanyatlott a gyermekvállalási kedv. Majd ráérünk, majd később, majd 30 vagy 40 év múlva. Igen. Köszönöm. Na ettől aztán megvan az aranykornak a legnagyobb problémája. Egy korábbi előadásban is mondtam, hogy ha egy rendszer nem fejlődőképes, vagy kevésbé fejlődőképes, hát akkor az sajnos lehet halottá válik. És az aranykor az igaz, hogy egy tökéletesnek tűnő társadalom volt, de azért mondom, hogy csak tűnő egyébként, mert nem vesszük figyelembe azokat a tömegeket, akik nem jutottak hozzá a tudáshoz. Miért nem juthattak hozzá a tudáshoz? Azért, mert úgy gondolta a bölcsességgel, szeretettel és szellemi hatalommal megáltott vezetőség, hogy így mondjam, hogy nem érettek a tudásra. És ha nem érettek a tudásra, akkor ők ugyan a rendszerben egy kiemelt szerepet játszanak, amennyiben szolgálja őket
az aranykor, de igazából a fejlődésnek a lehetősége el van előlük zárva. És ez a fontos az Ószövetség minden egyes mozzanatában, hogy mikor gerjedt igazán Isten a legnagyobb haragra, amikor észrevette, hogy az emberek a bölcsesség, a tudás révén kezdik megközelíteni őt. És akkor rögtön az úgymond nem tetszik. Hát de igen, de ez a fejlődés maga. Ha nincs fejlődés, akkor az a rendszer előbb-utóbb összeomlik. És az aranykornak a legnagyobb problémája pontosan ez volt, hogy a tömegektől elzárta a fejlődést, nem lehetett előre haladni, vagy csak nagyon keveseknek. Ez minimális társadalmi előlépést jelentett, évszázadokig, évezredekig bebetonozott rendszer. Most bocsánat, gondoljátok be, hogy mondjuk 300-400 évig elviselni egy egyetem egy dékánt, vagy mondjuk egy igazgatót a gyárba. Tehát azért ez egy elősen korlátozott fejlődési lehetőségű rendszer volt, ahol mindenkinek pontosan megvolt a helye, és nagyon minimális lépéseket lehetett tenni. Az én általam vallott okkult történelmi, tehát titkos történelmi részlet, amit én próbáltam lehozni az Akassa elvből, vagy a szellemvilágból, az szerint az aranykornak a repedései akkor keletkeztek, amikor az emberek létszáma elérte a kritikus határt. És nem lehetett már őket egyszerűen tartani azon a szinten, amin voltak. Hiába voltak boldogok, hiába volt meg mindenük, ők akkor is szerettek volna tovább lépni, és előrébb a teremtés útjára haladni, a teremtés útjára lépni. Mikor történhetett ez? Hát ha most a genetikai Ádám problematikájánál vagyunk, akkor a tudósok szerint ez a genetikai Ádám, ez körülbelül 200 000 évvel ezelőtt élt, de nagy a szórás, és vitatkoznak rajta a tudósok, mondjuk így, hogy időszámításunk előtt 50 000 és 200 000 év között lehetett ez az időszak. Én inkább vagyok konzervatív, és azt mondom, hogy az aranykor nagyjából 50 000 évvel ezelőtt kezdődhetett, és nagyságrendileg egy 9-10 000 évvel ezelőtt, tehát időszámítása egy 10 000 évvel ezelőtt omlott teljesen össze, de nem akkor lépett be a következő korszak, mert azt azért a fősodratú ezoterikus irányzattól eltérően azt gondolom, hogy egynapos korszakváltás már pedig nincsen. Tehát ha azt mondjuk, hogy 2012, jól emlékszem, igen, 12. 21-én léptünk egy új korszakba, akkor az szerint, a terminus szerint nem pedig a valóságot, mert az átmenetettől sokkal hosszabb is lehet, az aranykor és a következő korszak között pedig ez több ezer év is lehetett. Tehát azt mondom, hogy ha az aranykorban 20 000, 25 000 év tájékán keletkeztek az első repedések, akkor onnantól datálhatom, hogy elkezdődött az emberiség következő korszaka, a történeti kor. Hát a történeti kort ugye viszonylag jól ismerjük, de azért váltsunk erről néhány szót, mert azért is fontos lehet ez, mert kontextusba kell helyeznünk az aranykorral, azért, hogy lássuk, hogy merre haladunk. Tehát az emberiség korszakai, a történeti kornak a száma a 2. És ez pedig a dualitás. A történeti korszakban, vagy más néven vaskorszakban az isteni egységtudat megbomlik, és egyfajta dualitássá változik. Na hát ezzel kapcsolatban nézzük meg, hogy mit vall a történetkori ember. Hát akkor létrejön egy olyan, amit talán mégis pirossal írom ezt az oldalt. Tehát először megjelenik az, hogy valamit nem szeretek, és valamit szeretni fogok.
Na, és akkor innentől kezdve a gondolat minta az lesz, hogy van két fogalmam, ami szerintem vagy azonos velem, vagy ellentétes. És nincs semmilyen átmenet. Ezt írja Hamvas Béla szó szerint a Tabula Smaragdinában. Tehát van ugye a rossz, van ugye a betegség, van a szegénység, magány, hogy csak a számisztika alapvető 4 fizikai rendszeréből hozzak példákat. Nyilván itt az egészség, a gazdagság, vagy a jólét inkább, és van ugye a boldog párkapcsolat, boldog pár. Hát egy kicsit csúnyán. Amikor kolléganőmmel így zanzásítva előadtam ezt az előadást, beszéltem a dolgokról, rögtön megkérdeztem tőle, hogy szerinted a betegség meg az egészség az milyen fogalmak, ellentétes? És tudjátok, kapásból rávágta, hogy igen, ellentétes. A történeti kor emberének legnagyobb tragédiája, hogy nem tudja a dolgokat egységben látni, szétszabdalja a világot jó dolgokra és rossz dolgokra. És mivel nincs benne meg az isteni bölcsesség, ezért ez a felosztás ez nem lesz korrekt. Mert sokszor nem fogjuk tudni, hogy egyáltalán mi az, ami nekem jó, vagy mi az, ami rossz. Hát erre van egy tanmese, talán ismeritek, hogy egy faluba gazdának elszökik a lova. Hallottátok ezt a mesét? Nem még? És akkor jönnek a szomszédok oda, sajnálkozva, jaj, de sajnát, elment a lovad, most mekkora kárért. Másnap az elveszett ló visszajön, és hoz magával 3 vadlovat. Jönnek át a szomszédok, mekkora örömért, hát ez milyen nagy szerencse, hogy ez így alakult, hogy még nem, hogy elvesztett a lovat, hanem még nagyobb lett a vagyonod. Másnap felül, hát ezek egy ilyen erőltetett dolgok persze, de azért nagyon érdekes. Felül az egyik lóra a gazdának a fia lovagol, leesik, eltöri a lábát. Mennek a szomszédok, hogy jaj, hát eltört ez a gyerek a lábát, mekkora nagy kár ért titeket. A következő nap megjön a katonaság, hogy besorozza a fiatalokat, és azt a gyereket pont nem viszik, mert el van törve a lába. Tehát igazából a saját életünkben is fel lehet sorolni ilyen példákat. Nem tudjuk, hogy mi az, ami jó, meg ami rossz, csak azután, miután nem végre, hanem végignézzük azokat a folyamatokat, amelyeken keresztül futottunk. Na, hát ez az egyik probléma. A másik probléma pedig az, hogy mit fog csinálni a történetkori ember, elkezd minden áron efelé a fogalomcsoport köré szerveződni. Azt mondja, hogy harcolok a betegség ellen az egészségért. Harcolok a jóért a rossz ellen, harcolok a szegénység ellen a gazdagságért, a jólét, és harcolok a magány ellen, hogy boldog párkapcsolatom legyen. Milyen az, amikor az ember valamiért harcol? Hát az olyan, mint egy háború. Mert mit fog tenni a történetkori ember? Semmi egyebet nem fog nézni, mint azt, hogy ezeket valahogyan elérje. Amikor például kivesszük a szegénység, gazdagság, jólét, akkor ez azt fogja eredményezni, hogy az ember kiírtja az erdőségeket. Európába, Észak-Amerikába az erdőségek 95%-át kiirtotta, mert kellett. Kellett hajóra, kellett házra. Tehát nincs semmiféle kontroll, mindent alárendelt annak érdekében, hogy ezt elérjük. Ez a fajta magatartás pedig hát az embernek akár a végét is jelentheti, hiszen a civilizációnk
az egész természetet tulajdonképpen maga alá gyűrte ezáltal, és mivel nem volt semmilyen erkölcsi visszafogás, vagy olyan dolog, ami miatt nem kellene állandóan hajszolni ezeket a dolgokat, hát így ennek ez lesz az eredménye. A következő, hogy nincsen egyértelmű vezetői felhatalmazás. Hát ugye a másik, mivel azonosítja magát a történetkori ember elsősorban a testével, és az egójával, és az egóhoz kapcsolt tudatállapotával. Tehát test, egó, tudatállapot. Ezzel fogja magát azonosítani. Ebből az következik, hogy minden más egyéb dolog az ellentétes nem fogja elfogadni. A másik pedig, hogy ha azonosságtudatot nézzük, akkor a történetkori ember, vagyis a mi civilizációnk előszeretettel mondja azt, hogy én jog szerint egyenlő vagyok a másikkal. Semmiféle megkülönböztetés nem tehető. De ha nem teszünk megkülönböztetést, akkor hogyan választjuk ki a vezetőket? Ez a kérdés. Próbáltam megkeresni azt a mozzanatot, amikor az aranykor és a történeti kor valamilyen formában még együtt létezett. És hát sokat gondolkoztam rajta, hogy ezt a fajta gondolati kísérletet előhozzam, és találtam egy ilyen epizódot, ez megint a Ószövetséghez kapcsolódik, a Bibliához, József története. Jákob és Ráhel fia volt József, és Jákobnak a kedvenc fia volt, illetve hát őt szerette a leginkább, már végül is azért részben, mert Ráhel volt a kedvenc felesége, hát akkor még több feleség volt, de már volt egyébként több gyermeke Jákobnak. Na most, mivel szerette Józsefet a legjobban, tehát őt szerette a legjobban, a többi gyerek automatikusan féltékennyé vált, és hát azt látta benne, mert mit lát egyébként a történetkori ember? Azt látja, rögtön észreveszi, hogyha valamelyik, tehát a harcában valamiféle ellenállás következik be. Tehát meglátja azt, hogy ki fog engem zavarni abban, hogy elérjem a gazdagságot, vagy jólétet? Ki zavar engem abban, hogy a édesapámnak a javait tudjam használni? És akkor beazonosítják, hogy igen, Józsefet. Tehát megjelenik ez, hogy ki megtalálja tulajdonképpen azokat a gátakat, a történetkori ember, ami akadályozza, hogy úgymond általa nem kedvelt fogalmakból a jó irányba haladjon. Na és el is határozzák a testvérek, hogy megszabadulnak Józseftől, de Józsefről még azt tudni kell egyébként, hogy lucidus álmai voltak. Ez azt jelenti, hogy jövőbe látó álmai voltak. Hát ez még egy külön probléma ugye a történetkori embernek, hogy ha valaki olyat tud, amit én nem, akkor az féltékennyé tesz engem, és felveltődik bennem az a gondolat, hogy akkor ő neki olyan eszközei vannak, amivel engem meg fog akadályozni ezeknek a dolgoknak az elérésében. Még akkor is, ha egyébként tapasztalja azt, hogy ez nem igaz. A testvérek azonban végül nem ölik meg Józsefet, hanem eladják rabszolgának, és József valamilyen nagy isteni szerencse által, de végül is bekerül a fáraónak a udvarába. A fáraónak volt egy álma, amit nem tudott senki megfejteni a környezetében, és ezért az egyik előjárónak viszont eszébe jutott, hogy József, hát mondjuk így foglalkozik ilyesmivel, és majd ő megfejti. József megfejtezte ezt az álmot, és ezen kívül még nagyon sok olyan tanácsot adott a fáraónak, ami segítette őt a birodalom kormányzásában. Mit csinált a fáraó? Felemelte, helytartójává tette, és ő utána a második ember lett.
Ez mit jelent? Egész pontosan azt próbálok ezzel egy gondolati szinten bizonyítani, hogy az aranykorban az Istenhez való közelség az megjelent tudásban, szeretetben és szellemi hatalomban. Akinek ezekből a legtöbb volt, az volt a vezető. Akinek kevesebb, az második, aki ezt nem bír, és így tovább. Na most abban a pillanatban, ha az ókori egyiptomi rendszert nézzük, jelen volt a történeti kor, ugye, hiszen József testvérei, meg már Jákob is vastagon a történeti korhoz tartoztak, de jelen volt az aranykornak a szikrája még, az utolsó pici szikrája, amit viszont a fáraó képviselt. És a fáraó miután megtapasztalta, hogy József képes olyan dolgokat mondani neki, ami őt az uralkodásba előreveszi, vagyis előviszi, tehát megvolt a szellemi hatalom. Abban a pillanatban kiemelte a lecsúszottabb tömegből, kiemelte a legmagasabb szintre. Értitek ezt a hatalmas nagy különbséget? És ebben a pillanatban vesszük észre, hogy a történetkori embernél nincs meg ez, sőt üldözi. Tehát azt még el kell mondani, a következő dián is lehet majd olvasni, hogy a szakrális megnyilvánulást a történeti kor üldözni fogja. Miért üldözi? Mert a testtel és az ego tudatával fogja magát azonosítani. És ebben a pillanatban minden olyan ember, vagy minden olyan lény, aki az isteni tudáshoz közelebb van, ellenséget fog neki jelenteni, és üldözni fogja. Tehát a aranykornak és a történeti kornak egy jó hosszú átmenetét láttuk itt ebben a kérdésben, hiszen elindultuk mondjuk ki az atlantiszi civilizációból, az aranykorból, ami aztán megromlott, összetört, egy nagy polgárháború tört ki, és ennek a végkifejletével jöttek létre végül is az antik társadalmak, az antik ókori társadalmak, amelyekben még bizonyos szinten az aranykornak a szikrája jelen volt, de már igazából a történeti korszakban voltunk benne. Az anyagelvű gondolkodás és a materializmus ezért a történelmi kornak vagy a vaskornak sajátja. Hiszen hogyha én a testtel és az ego tudatával azonosítom magam, akkor innentől közve a szellem, a lélek nem fog hozzám tartozni. Az nekem nem lesz a részem. És ennek megfelelően a szakralitást is átalakítja duális rendszerbe a történetkori ember, és rögtön mondja, hogy van az Isten, ugye, őt zöldeljünk, mert ez általában ő jó, és akkor csinálunk hozzá egy gyakorlatilag negatív Istent, sőt, azt mondja, hogy van a mennyország, és ugye van a pokol. Ez piros. Ugye ez piros. Nincs átmenet. A történetkori szakralitás szerint, ha meghalsz, vagy a pokolba kerülsz, vagy a mennyországba. Nincs átmenet. Vagy Isten szolgája, vagy a sátáné. De az, hogy tulajdonképpen te kinek a szolgája vagy, azt az ego fogja megmondani. Mi alapján? Hát a politikai érdekei alapján fogja megmondani. Tehát azt kell mondanom, hogy ezek a fogalmak a történeti, vaskori embernek a gondolati mintái, és nem sok közük van a valódi szakralitáshoz. Legalábbis szerintem. De természetesen, mint mindig elmondom, nem kötelező mindenfajta nézetet elfogadni, csak ez egy gondolatébresztő, és én úgy látom azért, hogy nagyon sok igazság van ezekben a dolgokban, ha utána nézünk. Mert egyébként pedig ez a csak fehér, csak fekete gondolkodás, ez a vaskori embernek sok és hát nagyon sok problémát okoz, és társadalmi gondokat.
ha még, bocsánat, azt még vissza kell nézni, hogy tehát vissza kell gondolnunk, tehát szakralitás, megnyilvánult szakralitás és a megnyilvánult szakralitásnak az üldözése. A Passió című filmet láttátok esetleg? Én az elmúlt időszakban sikerült megnéznem, bármi, sokat ráfogják, hogy ez hatásvadász, meg ilyen film, meg olyan film. Hát én szerintem majdnem dokumentumfilm értékű abból a szempontból, hogy mennyire pontosan mutatja be a megnyilvánult szellemi hatalommal szembeni gyűlöletét a történetkori embernek. Tehát azt az elementális zsigeri gyűlöletet, amit a Jézus keresztre feszítése közben maga a tömeg felé sugároz, azt nagyon pontosan visszaadja a film. Hogy miért félünk ennyire a megnyilvánult szakralitástól, azt ugye elmondtam. Azért félünk tőle, mert minden pillanatban azt gondoljuk, hogy a hatalma majd veszélyeztetni fogja a mi utunkat, és ugye a gazdasági jólétet, meg a boldogságot, meg egyébként ki lehet terjeszteni a hatalom mániával is. Tehát ha én nekem a fizikai hatalmamat valami veszélyezteti, akkor én azt üldözni fogom. És ezt a zsigeri gyűlöletet ez a film nagyon szépen visszaadja. De ha még ettől is tovább megyünk, akkor ott vannak a boszorkányüldözések, ugye, hogy emberek tízezreit megégetik, a megnyilvánult szakralitás gyanújával. Tehát még meg sincs az, hogy valaki tényleg meggyógyított-e, vagy csak valamiféle hókusz-pókusz csinált, és nem történt semmi igazából. Az már az is elég a gyanúhoz kiírtani, elpusztítani, letiporni. A fizikai jellemzői ennek a társadalomnak a rövid élettartam. Hát itt most azt látjuk, hogy ez a fajta programozottsága ennek a korszaknak azért van, mert másképpen a változások nem történnek meg. Tehát itt a rövid élettartam azt jelenti, hogy az újonnan jövő generációk fogják a változásokat mind gyorsabban és gyorsabban elhozni. Ha nincs generációváltozás, az előbb ugye láttuk a hosszú élettartamot, az a társadalom nem fejlődik, nincs fejlődés. De ha gyorsan forognak a generációk, gyorsan jön az új generáció, az változtatni fogja a fejlődést, gyorsítani fogja. Tehát mindig a változás irányába haladunk. Na most egyébként azt lehet mondani, hogy ennek a korszaknak, mert hogy lehet ráfogni, hogy ez egy nagyon rossz korszak, mert itt az emberek önzők, meg semmi más nem érdekli őket, csak ugye a test, az ego tudata, meg hogy az jól érezze magát. Azért azt el kell mondani, hogy ebben a vonatkozásban elvitathatatlan dolog az, hogy a fejlődés viszont brutálisan felgyorsul. Ezt éljük meg egyébként, azzal, hogy mindig gyorsabban és gyorsabban telik az idő, úgy érezzük. Tehát ha én állandóan hajszolom azt, hogy jólétben éljek, hogy már most nem jó ez a szék, mert szeretnék egy kényelmesebbet, aztán 5 év múlva még kényelmesebb, ez brutális módon generálja a fejlődését az adott korszaknak fizikailag. És ez a történeti korszaknak az értelme, és ezért jött létre. Tehát felgyorsítja azt a fejlődést, ami a tömegeket fogja valamilyen szinten a spiritualitás irányába terelni. Hát a problémája egyébként teljesen nyilvánvaló így a történeti korszaknak, lélek nélküli társadalom. Tehát ha azt nézzük, hogy sajnos az ember életébe akárhogy szeretnék mindig csak a jobboldali fogalmakat, mindig valahogy generálódik benne valahol probléma. És hát nem mindenki győztes ezen az úton.
Nagyon sokan van olyanok, akik kiesnek ebből a versenyből, és nem tudnak tovább haladni, nincs meg az erejük. Miért van ez? Azért, mert egyébként bár a történeti korszakban a szakrális hatalom látensé vált, vagyis elbújt előlünk, ahogy Niakopon elől elbújt ugye Isten, attól függetlenül látensen velünk van. És minden egyes embernél itt van, és ezt úgy nevezzük, hogy sors. Abban a pillanatban, hogy ha úgy veszem, hogy a sorsom egy meg nem nyilvánult szellemi hatalom, abban a pillanatban érezni fogom azt, hogy ezek a úgymond nem szeretem fogalmak, ezek időnként azért kerülnek bele az életemben, hogy változtassak. Tehát nem az van, hogy sajnos az Isten rossz, és nekem mindig csak a problémákat adja, hanem az van, hogy azért vannak a problémák, hogy változtassunk. Ez is generálja ugye a fejlődést. Nem tudom, a vesztesekre visszatérve, esetleg megvan-e az a film, hogy Összeomlás. Michael Douglas játsza a főszerepet. Egy olyan emberről szól, aki tökéletesen vesztes lett ebbe a versenyfutásban, a jó és a rossz fogalmak között. És azt látjuk benne, hogy ha a teljes összeomlás bekövetkezik, akkor létrejön egy ilyen minden-mindegy állapot. A legnagyobb probléma az, hogy jogilag, mert ugye nyilván nem jelenthetem ki, hogy én azonos vagyok bárkivel is, én azt mondom, hogy jogilag és mindenféle szempont, tehát egyenlőnek gondolom magam másokkal. Ha én egyenlőnek gondolom magam másokkal, akkor nagyon nehéz lesz olyan vezetőket választani, akit elfogadok. Azt már tudjuk jól, a aranykor végeztével a vezetőknek a felhatalmazása, amely szakrális alapon működött, az itt már nem működik. És a történetkori embernek a kiáltása, amikor rájön arra, hogy a saját királyaink, a saját vezetőink, azok semmivel se jobbak nálunk, mert pontosan ugyanazt az utat járják, mint én. Hát ha ugyanazt az utat járják, mint én, akkor miért gondolnám azt, hogy ők különbek lesznek? Megjelenik az, hogy nem nagyon fogadja el a társadalom a saját vezetőit. És ez gyakorlatilag már a római birodalomban is jelen volt, hiszen Spartacus felkelése jól mutatja, a rabszolga felkelés, a parasztlázadások. Tehát egyfolytában voltak lázongások, háborúk, ezért is nevezik ezt történeti kornak, mert az állandó konfliktusok generálták ugye a változásokat, a történelmet, és így végül is nem volt olyan, akit elfogadtak volna vezetőnek, nagyon ritkán. Most volt a költészet napja is, talán ezzel zárhatjuk is a mai beszélgetést, illetve a mai napot. Petőfi Sándor nemrégen volt ugye 200 éves. Egy rövid verslészlettel emlékeznék meg rá, és hát az ő drámai versében már jelen van az a fajta kiáltás, amely lerombolja a régi mítoszokat és elvezet minket majd egy új korszakhoz, amiről azért mégis egy pár szót váltsunk. Tehát akkor engedjétek meg, hogy egy pár sort szavaljak itt most. Ezerfelé bús harcmező ahon. Arat rajt a halál irtóztatón. Itt egy falu, amott egy városég. 100 000 jajától zúg a lég. S halál, rablás,
mind a király. Akasszátok fel a királyokat. Hiába ömlik hősök véretek, ha a koronát le nem töritek. S ha a szörny fejét ismét felemeli, megint elő kell kezdeni. Hát hiába volna ennyi áldozat. Akasszátok fel a királyokat. Hát kiki népcsoport felakasztotta. Hát, valaki megtartotta 10 pintnek, hogy mondjuk a magánéletén rágódjanak, de azért ezt el lehet mondani, hogy sokáig tartott, de rájött a nép, hogy nem tud már olyan isteni felhatalmazottságú vezetőt maga fölé elképzelni, amelyik valóban az ő dolgait, életét tudja igazgatni. Hát most van egy másik példa, megnéztem a Vas Lady című filmet, ez Margaret Thatcher életéről szól. John Kirby, Lord John Kirby velünk van? Nincs velünk. Hát akkor meg kell győzni, hogy legyen velünk. Gittegylet szintje. 60 milliós nemzet, atomhatalom, és egy ilyen fajta, hát nem is tudom, csirkeharc folyjon a hatalomé, amelyik bármelyik szegény munkakörben lévő emberek között ugyanúgy zajlik. Ugyanúgy. Semmi különbség sincs szinte. Csak remélni tudjuk, hogy azért a sors, amelyet mint meg nem nyilvánult szakrális hatalom próbálunk azonosítani az ember és a társadalom életében, valamilyen szinten mégis előre fogja vinni a társadalmat. És hogy melyik korszak következik, erről a következő alkalommal ősszel fogunk tudni beszélni, hiszen az időnk az véges és már le is járt. De annyit tudunk, hogy már elkezdődött. A fősodratú ezoterikus irányzattal teljesen egyetértek abban, hogy a történeti kor végül is a végéhez közeledik. Sőt, mondhatom, hogy már itt van a következő, a harmadik korszak is, és még azt is tudjuk egész pontosan, hogy mikor kezdődött, Jézus életével, munkásságával és végül halálával. Tehát azóta gyakorlatilag elindult a következő korszak, ami felé haladunk. Sokan mondják, hogy ez bizony az aranykor lesz, kérdezem én is szerintetek. Nem, mert a fejlődés visszafelé nem megy. Ez nem az aranykor lesz, hanem egy új korszak. És még azt is tudjuk, hogy Jézus miért nem lehetett aranykori mester, bár az aranykori mesterek minden tudásával, szellemi hatalmával rendelkezett. Hát onnan, hogy az aranykori mestereket azért nem nagyon feszítették keresztre. Azért maradjunk annyiba. Tehát ott azért tudjuk Jézusról is, hogy ő is csak akkor vállalkozott erre a kereszthalálra, mikor úgy döntött, hogy eljött az idő. Addig a tömeget a szellemi hatalmával nagyon szépen tudta irányítani. Gondoljatok csak bele, amikor megkövezték, ugye, meg akarták kövezni az asszonyt, aki házasságtörést követett el. Vagy amikor kiküldözte a kereskedőket a Isten házából. Hát azért most én nem nagyon vállalkoznék arra, hogy a piacon felborítgassam az árusoknak a pultját. Nos, hát egy nagy utazást hajtottunk most végre. Köszönöm szépen a figyelmeteket. Remélem, hogy izgalmas út volt, és bízom benne, hogy találkozunk ősszel is. Minden jót kívánok!